Sebzett szarvas lábnyomában könycsepp, emberi. Nagy eső jön, s mi sem könnyebb elveri. Kopogást érez, égi dalt, oldódik. Csak emléke jut el kihalt bolygókig. Mellette egy gomba kinő, pereszke. Várja, hogy a rámért idő eresse. Akkor roskad, a tócsára ráhajol egyesül majd minden pára valahol. Emberkönyv, szarvas lélegzet, gombatönk. Mégis sírboltjuk a legszebb. Tiszta csönd. Legszebb. Midőn dísztavam szélén a narancssárga koiponty tátogva felbukkan, kezemből letetem. Ő az én aranyhalak közti követem. Neki ront zárt világunknak, miként cikázó dárda, feltöri folyékony páncéjuk, ám sebet azt nem üt. Csak sérült lelkem budjan fel útja nyomán, s a tóban vérzik a költői tartomány mindenütt. Még tükörképem fejjebb hínárként lebeg, és szelíd gesztenyes égbolt szolgálnak hátterül s vízvador leszek hirtelen, ahogy a mély bánata fölém hajol, s tükörképe az éjszaka elsodor. És kisimul minden, és önmagában lemerül. A barack egy angyal alszik. Pillái belülről hámozzák a kajszit, míg alant csak ígéret pillet fűfiúk tömeget. S a gyümölcs? Zuhanásával jól lakik az angyal, verselni kiszólít valakit, egy alanyt. Ám villámló szavakért halni ő megye. Tengernyiből hív egyet, ki tud igéket, kit az isteni gömb hőjével megéget és beolt. S akkor eme fűfiú gyümölcsöt terem. S kiég, s ledől, s a belőle csapó villámárnyék a sötét lomba fűfiú pillán, Mégse volt, csak alszik, Istenbe zuhanó tengeren. Hogy jó pár feladatra kiváló művem, egyetlen percig sincs a felől kétségem. Azonban az eltűnt órákat, melyek építéséhez hihetetlen számban felhasználódtak, sosem adja elő már. És a mulasztott sok lehetőséget, melyeket mind elnyelt, vissza nem adja csak is tárolja a múltat. Nemzetemét, koromét és mellesleg magamét, de feltámasztani nem képes. Tudom azt, pazarolnám újra az órákat, s a lehetőségek sokaságát hagynám veszni megint, ha előről kellene mindent kezdenem. Ám mégis belemarkolnék az időbe, úgy siratom. Lám lettem a sok közül egy, ki akár a többi, az ifjúságát perli hiába, sa meg nem történtekkel tölti be szellemi élete számos percét. Végre kiválasztottból lettem, öröknek tartott emberi. Élő, elmúló, sohasem volt.